frissöt, mert semmit nem látunk. Nem látunk semmit. Megint hó van. Ez ilyen... Mi van itt? Aha. Látod, mert ezeket a hó is veri ki. Hétkor akartunk elindulni, 8 lett belőle, mert félig meddig vállalom is érte a felelősséget, tettem hozzá. Kicsit belemerültem az olvasásba este, úgyhogy 1 óra késéssel indulunk, de hát nem kerget a tatár. 2 órányira megyünk innen. Ott dolgozunk egy jó karikát, és utána megyünk még egy 7-est, de már hazafelé, Linz felé. Szóval megyünk most egy gyenge 2 órát, aztán ha minden jó, mert délutánra végzünk ott, ahová megyünk. De ezt el lehet mondani, mert ez az epizód, igaz? Igen. Itt már lelőheted a poént. Már lelőttem a poént. Koblenzbe megyünk, mert ott van a német haderő kísérleti múzeuma, hogyha nagyon le akarom tükörbe fordítani. Igazából azt már a 60-as években megalapították, és jó pár évvel később költözött el mostani helyére, ott a laktanyába, és nagyon-nagyon érdekes dolgok vannak ott kiállítva. Nagyjából mindenből van, ami vagy sikerült, vagy nem sikerült, ugye itt a fejlesztések terén, és olyan érdekes dolgok vannak ott, mint például az MBT-70, a Versuchsturm 1-2, VT-1-2, ami ugye a kétcsövű páncélvadász, vagy rohamlöveg, de van... Azért, mikor a többiek meghallották, hogy hova jövünk, ott a mindenki csapatba egyből, hova mi, micsoda, mi, én is. Hát, itt kell lenni. De mindenki el tud oda menni megnézni, 9:30-kor nyit a múzeum, és pár fillér, azt hiszem 5 euró a belépő. Nézzük meg G, mert ott vannak érdekes dolgok nagyon. Én ezt nagyon vártam, mert nekem lesz privát tárlatvezetőm a személyedben. Annyira erős. De mindent én sem tudok, készülőfeg gyerekből nem vagyok annyira erős, de az APS-t, azt megnézzük, azt hiszem a automatický pistolní podvodní, vagy AVP, mindegy, az amivel lehet a víz alatt lőni AK-47-es, ezt a mai napig gyártják, és ilyen nyilakat lövöldöz ki. Na, azt majd megnézzük. BK embereknek. Menjünk? Menjünk, még hozom a táskám. Automat, podvodní, speciální. Azt mondja, hogy speciális víz alatti automata, APS. Automat, podvodní, speciální. Ilyenkor amúgy, az G tudja már, rutinos Airbnb-sek még azért elmennek egyet a toaletre, és mit akarsz már ebből kihozni? Be van készítve, tudod? ja, igen. A köszönő üzenet. Úgyhogy... Ezt most tanuljátok meg, egy jó tipp. Pityu bátyától, ez jó tipp. Meg kell írni a köszönő üzenetet, és mutatom, hogy kell csinálni. Gyertek, mutatjuk. Ezt már este megírtam. Szigorúan megírt üzenettel kell kezdeni a... megköszönjük illedelmesen a izét, hogy itt lehettünk. Így. Seggpirító. Azt kapcsoljuk mindenképpen. Meg a fűtött szélvédő. Jó kilátni. Micsoda jó erős ez. Beadjuk a Navinak, hogy hova megyünk. Oda. Múzeum nagyon jó, mennyi? Így. 1 óra 57. Teljesen jó. Így megvan írva a kedves... Airbnb megírt üzenet. Airbnb megírt üzenet. Elküld. Sebesség. Cső. Ez a legjobb. Ne tudjanak kérdezni személyesen. Semmit. Nem jönnek fel. Volt idő. Menjünk gyorsan, menjünk innen. Nem kell megmagyarázni a WC-t. Auf Wiedersehen. Köszönjük Klaudia, hogy burnout coach volt, de ezt most kimozogtuk. Ja, mindegy. Vajon itt van még a Citroen? Vicces, de jó tipp. Hát, mert tudod akkor... Amúgy megállt nekem a hajszárító menet közben, félúton. Azért nekem is. Túl melegszik? De tele van hátul a kosár már porral, és olyan hajszárító, hogy tudod, kinyitod a hátsó kosarat, de bajonet zárat, már nem tudod rajta meg, itt a CX. Yeah. Már nem tudom, ki akartam pucolni neki, mert tele van hájjal, túl melegszik, azt olyankor leold a biztosíték.
Úgyhogy én is vizes fejjel feküdtem le tegnap, na mindegy, Klaudiának megköszöntük, és azzal a lendülettel el is hagytuk a tethelyet, kulcsot visszaraktuk a helyére. Úgyhogy irány Koblenz. Aha, itt már szétlőtt páncél van az udvaron. Jó helyen vagyunk. Jó helyen vagyunk. Ott a bejárat. Ez nem valami bizalomgerjesztő, megmondom Hagyjuk őszintén. magunkat meglepni. Parkplac, Nordföldi, Bezúker, azok mi vagyunk. Megérkeztél a célpontodhoz. Nagyon jó. Telibe verjük a hangart. Hát? Megjöttünk Koblenzbe, múzeum, kipakolunk, összeszedjük a technikát, és bentről jelentkezünk. Reméljük, hogy bejutunk. És elmész vágási trükkel. Már bejutottunk. Az a helyzet, hogy most itt izébe vagyunk, feketébe. Mert ugye nem nagyon lehet csak magáncélra Hát ez lehet. magáncél. Hát a saját csatornánkra forgatunk. Úgyhogy Nem se Roni, tévének. se semmi, be kellett rakni ide a táskánkat, úgyhogy De hát ettől még ez a meló Készül. el lesz végezve, mert ő meg én tökéletes munkát végeztünk. Szeretettel köszöntünk minden kedves nézőt, de ezt már reggel megtettük a hóba. Viszont itt gyerekek, 22 fok, tök meleg van. Most az van, hogy itt 7200 négyzetméternyi kísérleti fegyver, illetve egyéb relikvia található. Ezt nem fogjuk tudni végigjárni egy nap alatt rendesen. Igaz? Itt most még egy kicsit elveszünk. Nem leszünk éhesek, nem leszünk szomjasok. hagyjuk magunkat elveszni. Hagyjuk magunkat elveszni, tartsatok velünk, de azt már most mondom, hogy 3 euró a belépő fejenként. Nem Ez 1200 forint. Vaspénzt hozzatok. Vaspénzt hozzatok, de van itt pénzváltó automata. Hátizsákot leteszed ide az 1 eurós kis csomagmegőrzőbe, leadod hogy hívják oda a személyidet, akkor kapsz egy ilyet, de csak egy elég, ketten mozgunk. És most körbejárjuk itt a Német Hadsereg Kísérleti Múzeumát, ahol ugye nem csak kísérleti cuccok vannak, de főleg azok. De hát, én már csak bejöttünk az ajtón, aztán megláttam itt a... Gyere csak! Hát bejöttünk az ajtón, ami itt van. Bejöttünk az ajtón, és itt a WC mellett hanyagú ide van támasztva a Bismarck és a Tirpitz csatahajóknak ugye a lövedéke. Ugye a 380 mm-es SKC hajófedélzeti ágyúik voltak, nem ezek voltak a legnagyobbak, de nagyon pontos tűzvezető rendszerük volt. Hát ekkora gránátot lőtt ki. Minden. Tulajdonképpen, igen. Valószínűleg nehezebb, mint én. Na most ennél eggyel nagyobb a 900 mm-es Mozsárnak a lövedéke, ami itt van. Azt még mindig nem léptünk be az ajtón. Bocsánat, 600 mm-es. Ugye a Rheinmetall gyártotta. Itt van amúgy az egész nehéz Mozsár. Ugye a háttérbe. Ne tévesszem meg a kép, ez csak a daru, amivel emelték be a lövedéket. A Mozsár ott van mögötte. Hát szép, mi? 10 km/h tudott közlekedni.
elég nagy, no, de ennél még sokkal nagyobbat is fogunk látni. Én nem is tudom, G, induljunk el abba az irányba, jó? Jó. Bár itt is vannak dolgok. Na gyere! Lövegzárakat látunk itt, kiállítva. Már itt azért el tudnék lenni egy fél órát. Ugye ez a Versuchträger 1 és 2-esnek a lövegzára, ezzel még fogunk találkozni. Ez egy nagyon érdekes szerkezet, vagy gép volt. Ugye ez 120 mm-es. Ez itt teljesen automata töltőberendezéssel a VT2-esnél. Ez itt a T55-ösnek a 100 mm-es lövegzára, a T62-esnek a 115 mm-ese. Ez itt az M109 tüzérségi önjáró lövegnek a lövegzára, ez pedig annak az MBT-70-nek, ami soha nem készült el, viszont egy nagyon-nagyon fejlett harckocsi volt. Az amerikaiak együtt csinálták, fejlesztették a németekkel, és elméletileg ki van itt is állítva, ez egy 152 mm-es lövegzár, itt meg már ugye a Rheinmetall 69-ben kifejlesztett 155 mm-es. De ezt végül soha nem használták. De van, aki nem tudja, mi az a lövegzár. A lövegzár lényegében az, amin keresztül ugye betöltöd a lövedéket, vagy betölti egy automatika, vagy aki kézzel, vagy a töltőkezelő, majd rázárja a lövegzárnak, ugye az a lényege, hogy lezárja, és a gázokat ne engedje hátrafelé távozni. Hát ezek egy nagyon masszív, látod, szerkezetnek kell lenni. Lényegében zárszerkezet van a puskáknál, kézilő fegyvereknél és minden is. De ez lett a német önjáró lövegnek lett ez végül a lövegzárja. De ezek itt még csak a tüzérségi eszközök. Menjünk oda, ami önerőből mozog. Nézzük meg azokat, G, mert itt végünk lesz. Az Übelaker motort akarom megnézni, igazából ezek itt harckocsi motorok jellemzően, ez itt a T80-asban használt Klimov gázturbina metszete tulajdonképpen. Nem is tudom, hogy 1000 lóerő körüli teljesítménnyel. És itt meg, ha beljebb jövünk, ez jó, ez kísérleti motor. Ez a BMP-1-esnek a motorja, ez is orosz, 6 hengeres, ilyennel még mentünk is, és valahol, ugye itt van már az MTU, ez a Leopard 1-esnek a motorja, 830 lóerős, 10 hengeres dízel. Ez volt a Pettonnak, a M47-nek, meg az M48-asnak az amerikai 12 hengeres Continental motorja, és ugye ezek meg itt szintén a Marder lövegnek volt egy kísérleti gázturbinája, amit közösen fejlesztettek az amerikaiak meg a németek, tehát ez sose került beszerelésre. Experimentál, oda van írva. Oda van írva, hogy experimentál. Ez itt a Leopard 1-esnek az MTU dízele. Hát ugye itt jól látszik a két turbófeltöltő. Ez ilyen 800 lóerőt tudott, 830 lóerőt. Ugye a Leopard 1-es tankokban mai napig ugye ezek dolgoznak. A 10 hengeres 90 fokos V8-as. Ez pedig, ez már a Leopard 2-esé. Ez már 1500 lóerős. Ha megnézed, hogy pár év alatt mennyit fejlődött a technika, de figyeld meg, hogy ahogy itt ki van véve, meg ahogy ez így van, ez így egy blokkba kiszerelhető már a tankból. Pillanatok alatt, de és tényleg percek alatt, 20-25 perc alatt ezt így egybe kiveszed az egészet.
Ugye sokan azt hiszik, hogy a második világháború után véget ért a nagy gépgyártók korszaka, meg azok, akik akkor gyártottak, utána csődbe mentek, lebombázták őket. Ez most annyira nem igaz, sőt egyáltalán nem igaz, hiszen például ez a Maybach HL295-ös német gyártmányú motor, ez már 47-ben a francia AMX-50 számára tervezték, ami ugye meghiúsult. Utána társultak be a franciák a Leopard 1 projektbe, amiből aztán nyilván kitáncoltak ők is később, de ez a Maybach motor, hiszen kire bízták volna rá. Ez egy 1000 lóerős, 12 hengeres, 29.500 köbcentis Maybach motor. 47-48, ott van írva, az AMX 50 számára tervezték, ez viszont, ez a HL230-as, ez már az erősebbik Maybach motor, ez volt a Panzerkampfwagen 5-ben, azaz a Párducban, 23.100 köbcenti, 700 lóerő, ez volt a standard harckocsi motor, és hát jól látszik, hogy mennyivel régebbi technológia, de hát elég erős volt ez ahhoz, nagyon jó terepjáró képességei voltak amúgy a Párducnak. Itt van a főtengelye, meg a dugattyúi ennek a motornak. És hát azért ezen kellett dolgozni. Ugye a motor az már beszélünk a Párducról. Motor hátul volt, váltó elő, de hát a Maybach volt az, akinek tapasztalata volt. Hát most nem kérhetsz meg valakit, hogy csinálj neked egy harckocsi motort, megnézték, hát a németek azok tudtak gyártani, csinálják meg. Na most az van, hogy itt nehéz lesz, mert ha csak sorba akarunk menni, a legrégebbtől a legfiatalabbig, akkor is órákat eltöltünk itt, de mindenképpen az Erik Hübelacher által tervezett harckocsi motort még nem találtam meg, de lehet, hogy még valahol meg lesz. Ugye ő az, akinek a áramvonalas Tatrákat köszönhetjük, de hát ha itt kezdünk mindenképpen, akkor talán az első igazán korszerű páncélosnak, köznyelven tanknak nevezhető harckocsi, az a Renault által gyártott FT17 volt. Mondják, hogy a rövidítés az a French tank, vagy a Französische tank rövidítés, igazából nem, hanem az adott sorozatra utal. Az AA volt az első, A, B, A, C és az FT-ig eljutottak. Ugye egy 4 hengeres Renault motor hajtotta, ami ugye itt található, itt. Kurblival kellett bekurblizni, ami valahol itt volt, 2 személyes volt, úgyhogy a lövész, aki a toronyba foglalt helyet, és parancsnok, illetve a sofőröből a lövésznek kellett így hátrafordulni, és valahol itt kellett bekurbliznia a 90 lóerős Renault motort, kézilőfegyverek ellen, még úgy, ahogy biztonságot adott a páncélja, de hát ugye 1917-ről beszélünk, amikor hadrendbe állították, jól látszik, hogy még szegecselt volt maga a páncéltest. Ugye akkoriban még bőven elég volt egy géppuska, amivel ugye felszerelték, ugye alig volt 7 tonnás. Hát itt látszik is, itt a kurbli, itt a kis 90 lovas Renault motor, lövész és parancsnok egyben, itt meg a chauffeur du taxi, 7 tonna körüli volt, ez már jó, ez már a 37 mm-es kis rövidcsövű ágyúval van felszerelve, de amúgy egy 8 mm-es géppuska volt rajta. Olyan sok volt belőle hadrendbe, még a második világháborúban, nyilván még a japánok is amúgy használták, az oroszok is, tancsiknak, Renault tank, úgy hívták ugye a Renaultból, Renault tank, vagy tancsiknak hívták, és még a második világháború idején is több mint 500 állt belőle hadrendbe a franciáknál. Későbbiekben aztán a németek már csak ilyen városrendészeti célokra használták őket, de nagyon-nagyon sok készült belőlük. Hát ugye itt tudott bemászni a parancsnok. És mivel elől volt a torony, és rövid volt maga az egész tank, ez iszonyatosan instabil volt, mindig az orrára akart bukni, főleg, hogyha terepakadályokon kelt át. Ezért a hátuljára felszerelték kvázi ezt a lapot, ami leszedhető volt, ha bejössz ide közé, akkor meg tudod nézni.
Szóval felszerelték ide ezt a súlyként, ugye ezt le lehetett venni, itt látod az egészet, le tudod szedni, illetve ebben még lehetett pakolni súlyt is, ami nyilván tovább rontotta az amúgy sem acélos menetteljesítményeket. De ugye ez kellett, hogy egy kicsit kiegyensúlyozza a billegését, de minden esetre ez volt az első tényleg nagy számban gyártott, már modernnek tekinthető harckocsi, a Renault féle FT17-es. Japánok, jugoszlávok mindenhová a világon elhordták, meg használták. Itt látszanak a lőnyílások, ugye, ahol kézi fegyverrel ki tudtál lőni magából a toronyból. Nem tudom, van-e a másik oldalon is, elméletileg igen. Ahogy a németek kifejlesztették az első páncéltörő puskákat, akkor már azért át tudták lőni. Amúgy a legnagyobb veszélyt a bent ülőkre pont a szegecsek jelentették, amik ha befelé elszabadultak, akkor aránylag komoly sérüléseket tudtak okozni. Hát hogyan képzelték annak idején az első világháborúban a védekezést a gyalogosok számára, ugye ezt a guruló pajzsot, így googolt benne az ember, itt kidugta a puskacsövét, vagy ott, és tulajdonképpen tolta maga előtt ezt a gyenge 70-80 kilós páncélt. Figyelj, megoldásnak megoldás, így kellett benne lenni, látod, G? Itt vannak használat közben. Tessék. Ein Krieg Panzer. Hát nem valamiért biztos. Figyelj, egyik háború se az, de azért itt azért már ment a kísérletezgetés. Na jó, az FT17-est tehát beszéltük. Fú, azért, igen, mindenről lehetne. Ez is egy Hotchkiss olyan páncélos, ami ugye deszantolható, de hát, és ez egy G. Fuji, ezt, na, Panzerkampfwagen 5, ugye? Panther. Hát ugye önmagában a tömege az, hogy nem sikerült 30 tonnán tartani, hanem inkább ilyen 45-48 volt. Közepes harckocsiként nehezebb volt, mint sok más ország. Vigyázz, neki ne menj. Nehéz harckocsija. Hát, így. Ennyi. Baszki, és nézd. Na, mindegy, várjál. Látod, már megvan az MG géppuska, ebből tudod, hogy ez egy G. Sőt, amúgy érdekes, mert a G-ken, meg a kipufogó az, ami, ugye abból, hogy itt van egy géppuska, tudod, hogy ez nem egy D. A D volt az első, ez sokakat összezavar. Hogy a Panzer 5-ből a D volt az első, az A volt utána, majd a G. De volt köztük keveredés nyilván, mert nem mindegy, hogy kiszállította éppen, milyen toronnyal rakták össze. Maga a fejlesztése is egy nagyon érdekes történet volt. Ugye van egy tévhit, ami kering vele kapcsolatban, hogy a T-34-es mintájára hozták létre, ami abból a szempontból igaz, hogy döntött páncélt alkalmaztak nála, ergo szemből sokkal jobban védett volt a döntött páncélnak köszönhetően, mint a Tiger 1 a 100 mm-es sík páncéljával. De azt azért el kell mondani, hogy a kísérleti VK2001, amit a Daimler csinált, ha jól emlékszem, azon már döntött páncélt alkalmaztak évekkel ezelőtt a párduc megjelenése előtt. Szóval, hogyha szembeállsz vele, akkor először megnézed, hogy van-e rajta már géppuska kupola, mozgatható. Ugye a korábbieken nem volt, ott csak egy lőrés volt. Majd megnézed, és itt az érdekesség, hogy a löveg pajzson van-e a lefordulás, lepattanást gátló tulajdonképpen ilyen szoknya, de hát azt a szoknyát úgy képzeld el, ez is egy ilyen vastag páncélemez volt, ugyanis ezen nincs, de hát azért mondom, hogy mikor milyen löveggel szerelték már föl, ugyanis a korai változatoknál a lepattanó lövedékek, ugye ennek a gömbölyű pajzsnak köszönhetően nagyon sokszor beverődtek ide, a torony és a páncéltest a tetejébe, ahol ugye messze nem olyan védett
maga a harckocsi, mint minden részen, ezért egy idő után a lövegpajzsra egy ilyen kiegészítő szakát tettek, ami pont ugye szóval nem lefelé térítette el a belső lövedékeket, de a legárulkodóbb az maga a kipufogó, ugyanis a G, hogyha ez egy G, akkor ezen már kevés kipufogó van, és úgy is van. Ugye ennek már a szellőző rendszerét, a differenciálmű hűtést, a motorhűtést, a váltóhűtést már sokkal nagyban leegyszerűsítették, úgyhogy ezen tulajdonképpen már csak két kipufogó van, és ugye jól látszik, hogy ez volt hivatott a forró kipufogó gázokat visszahűteni, illetve rejtette a lángot, mert pirosan izzottak a kipufogók, amik éjszaka messze látszottak. Ugye, és ebben van az a Maybach motor, amit ott mutattunk. Szóval, amikor annak idején, 30-as évek végén, 40-es évek elején már nyilván a német páncélos erők aránylag modernnek számítottak, de amikor szembesültek először a T-34-esekkel, akkor már elkezdtek gondolkozni, és erről írásos bizonyítékok vannak, hogy még jóval a VK-3001 és 02-es prototípusok előtt már a 2001-esnél döntött páncélt alkalmaztak. Nyilván tudták ők is, nagyon szép ugye, hogy visszafelé van döntve a páncélja hátul. Tudták ők is, hogy a döntött páncélnak milyen előnyei vannak. Ugye a lényeg az, hogy a párducot elkészítése előtt 2 prototípus, 2 tervet vizsgáltak meg, végül az MAN terve lett a győztes, nem a Daimler-Benzé, de innen talán jobban látszik Dzsiha idő, ezt nagyobbat tudsz adni, 45-48 tonna. És onnan is tudod, hogy egy G, hogy ugye ez a szoknya végig takarja, illetve egyenes már itt ez az oldal, ez is a gyártás egyszerűsítésének a célját szolgálta. Mert hát elég költségesen és drágán gyártották. Szóval a VK, ugye a 30 az a tonnába adná meg a tömegét, de hát soha nem sikerült 30 tonnán tartani. Ugye a Daimler-Benz terve az egy ugyanilyen átlapolt futógörgőkkel, de egy hagyományos felfüggesztéssel készült harckocsi lett volna, aminek a tornya ugye teljesen a harckocsi test elejében kerül beépítésre, a transmisszió és a motor viszont hátul, szóval tulajdonképpen ez lett volna a hajtókerék a Daimler féle változatnál. Míg az MAN egy klasszikusan középre helyezett, a Rheinmetall által gyártott tornyot, ugye ez egy standard torony volt, és most ne a külalakjára gondoljátok, az a toronynak csak egy elenyésző része. A lényeg az, hogy a harckocsi toronynak ugye van egy belső átmérője, a löveg hogy van elhelyezve benne, az, hogy milyen a formája, az már itt mellékes. Ugye az MAN pedig ugye ezzel a harckocsi tervvel jött elő, ami egy középen elhelyezett tornyos, elölváltós, hátul motoros harckocsi volt. Később ugye ezen az 5 centis különbségen, ami a toronygyűrű átmérője okozott, mert a Daimler az egy saját tornyot akar gyártani, ezen bukott el aztán leginkább az ő tervük, meg hát azon, hogy ugye ha előre rakod a tornyot, ugye akkor a búvónyílás csak a tornyon keresztül tudtad volna elhagyni a tankot, míg ugye ennél azért ott volt a lehetőség, hogy ott is ki tudjál mászni, hogyha baj van, illetve nyilván az elől tornyos tank súlypontja is teljesen más. Városi harcban talán előnyös, hogyha nagyon elől van maga a torony, viszont sokkal több előnye van annak, hogyha középen van a súlypontba, és több okból is kifolyólag, de végül az MAN terve lett a nyerő, amiből lett aztán a Panther, azaz a Panzerkampfwagen 5. És ez évjáratban 1941-ben lett készen az MAN-nak a terve, ami lényegében már ezt a harckocsit mutatja. Ugye 42-ben döntötték el, hogy akkor ez lesz a nyerő, ezt fogják gyártani, és 43 elején kezdték el leszállítani az első széria példányokat. Ugye ami nagyon bonyolultá tette, jól látszik, hogy oldalanként 8 görgős, átlapolt görgős kerék,
kereke van. Ugye ezeknek van mindig párba vannak. Szóval ennek van egy párja beljebb, ilyen nagyon érdekes, egyik tengely hosszabb, mint a másik, és akkor így a két kerék az így illeszkedik egymásba, szóval ez se egy, ez is kettő, ennek van egy párja ott bent. Ugye ennek köszönhetően, és a nagyon fejlett torziós rugózásának köszönhetően volt nagyon-nagyon jó a terepjáró képessége, viszont ez nagyon nehezen javíthatóvá tette, mert a rugózás a páncéltesten belül zajlott. Szóval nem voltak kint a se a gátlók, se a laprugók, torziós rugók voltak így sorba lerakva, szóval nagyon sokszor, hogyha sérültek, akkor a páncéltesten belül kellett szétvágni, majd újra hegeszteni őket, illetve hát le kellett venni ugye nem csak ezt a párt, hanem a szomszédos párt, hogy a belsőhöz is hozzáférjék. Meglehetősen macerásan javíthatóvá tette, de mivel ugye magát a nagyon gyorsított eljárásba fogadták el a terveket, sok minden nem volt rajta végig gondolva, ezért a korabeli példányok, amik ugye a D-k voltak, nem az A-k, azok azért műszaki problémákkal küzdöttek, jellemzően a tengelykapcsoló volt az, ami nagyon sokszor tönkrement. A motor maximális fordulatszámát 2500-ban határozták meg, illetve maga a toronyforgató elektrohidraulikus rendszer volt meglehetősen gyenge, amíg járt a motor, addig a motorfordulatnak megegyezően tudták körbeforgatni, viszont kézzel már nagyon nehéz volt, ezért például ha oldalvást állt a harckocsi, vagy nem éppen ideális helyzetbe, akkor egyszerűen a hidraulika annyira megkínlódott a nehéz toronnyal, hogy az is szeretett tönkre menni, kézzel forgatni pedig ennél fogva egyáltalán nem volt könnyű. És ugye, mint mondottam, eltérő volt a Daimler-Benz prototípus és az MAN prototípusnak a tornya, bár ugyanazt a löveget szerelték bele, de a Daimler ugye ők a saját tornyot akartak gyártani, ami nem ez 75 mm-es KVK L42-es csöveg löveg hossz. Sokat kell World of Tanks-ozni, azt tudod, meg olvasni róla. De ugye 5 centivel kisebb volt a gyűrűje, az belső átmérője a Daimler-féle toronynak, és ugye emiatt a németek szerettek volna egységesíteni, ők standard tornyot akartak, és emiatt választották leginkább az MAN-t, meg egyszerűen jobbak voltak a terepjáró képességei. Amúgy a 7 sebességes váltót a Friedrichshafeni ZF gyártotta, ez már csőszájfékes, jól látszik. A háború végéig egy abszolút legyőzhetetlen löveg volt, ez is, meg ugye a 88-as is. Amúgy ezt mondják a jobb harckocsi ágyúnak, mert sokkal könnyebb volt, páncélátütő képessége is irgalmatlanul magas, és ugye a döntött páncélnak köszönhetően egészen a Sherman Firefly-ok megjelenéséig szemből szinte kilőhetetlen volt, illetve olyan közel kellett menni hozzá, ami nem sok esélyt adott. A Firefly is azt hiszem csak 400 méteren belül tudta átlőni a frontpáncélját, ezért szerették ugye az elejét az ellenség felé fordítani, mert ugye ezek voltak a legjobban védettek, míg ugye ezzel a nagyon pontos és nagyon jó optikával, illetve nagyon precízen jól kezelhető löveggel, akár 1800-2000 méterről is ki tudta lőni az ellenséges páncélosokat, és ha megfigyelitek, ugye már az nagyon sokat lehetne mesélni a prototípusról, hogy 66 centi széles volt maga a lánctalp, ezért nagyon alacsony volt a talajnyomása, hogy a HL210-es motornak ugye megnövelték 2 literrel a lökettérfogát, tehát úgy lett a HL230, mint 23 000 köbcenti, és mert ugye a későbbi kiviteleknek, illetve a plusz tömeg miatt ugye megnövelték 2 literrel a hengergyűrtartalmat, úgy lett 700 lóerő. Rengeteget lehetne beszélni ugye erről a Cimerit Pastaro, ami nem engedte, hogy rátapadjon az akna. De ha megnézitek fönt, akkor ott már ugye jól látszik a parancsnok számára, illetve az infravörös fényvető, amivel már a háborúban kísérleteztek és fel is szerelték az egyes példányokat, de mivel marha drága volt maga az infravörös periszkóp, ezért csak a parancsnok látta azt, amit megvilágít az infravörös fényvető.
aki ugye a toronyban foglalt helyet, ráadásul ki kellett neki, hogyha kinézett a búvónyíláson, vagy a lövegkezelő fölött volt, ült, ezért hogy adta át az információt a lövegkezelőnek? Hát úgy, hogy a lábával vagy a jobb vállát, vagy a bal vállát tette meg, onnan tudta a lövegkezelő, hogy merre kell fordítani a löveget, illetve volt egy nagyon egyszerű fényjelzése, ugye ezzel a jobbra-balra irányította meg, és egy zöld, illetve piros kis lámpával, azzal megmutatta, hogy fölfelé emelje az ágyúcsövet, vagy lefelé. Piros, zöld, jobbal, és akkor a tök sötétbe így tudtak aránylag pontosan bemérni a célt. Sokan azt mondják, illetve hát a szövetségesek megegyeztek abban, hogy a háború legkomplexebb, legjobb páncélosa, közepes harckocsia, az pont ezek miatt a dolgok miatt a Panther G volt, ezt nem én mondom, hanem azok, akik aránylag sok harckocsiban ültek és használták őket, vagy harcoltak ellenük. Az oroszok szerint a gyenge pontja az pont a transmisszió volt, illetve a kuplung, viszont rendkívül mozgékony volt terepen, ugye a nagyon jó futóművének hála aránylag gyorsan is mozgott, maga az optikai, illetve a tűzvezető rendszere, hát ha hívhatjuk így, az nagyon-nagyon fejlett volt. Már ezt a tornyot is úgy készítették el, illetve a tervezéskor már gondoltak arra, hogy giroszkópikus stabilizátorral is ellátják majd, és menet közben is aránylag nagy találati pontosságot értek el hivatalosan a lövészeteken. Azért ezt el kell mondani, hogy a kurszki csatában 20 pár darab semmisült meg ellenséges tűzben, a többségük az vagy aknára futott, illetve azt hiszem 44 darab meg egyszerűen leállt, tönkrement. Itt található a váltó elől, itt ezen az oldalon, és ez egy hatalmas előny volt a farmotoros hátsó hajtású, vagy hátul hajtott lánckerekű Daimlerhez képest, mert így belülről tudtad már javítani, kezelni a fékberendezést, vagy magát a váltót, illetve nem kellett bonyolult mondjad már, Bovden rendszer ahhoz, hogy kezeld, meg bonyolult rudazat a hátul elhelyezett váltót, aminek persze megvolt az az előnye, hogy mivel hátul volt a motorváltó, ezért nem szívtál be annyi mindent, mert ugye a váltóolaj is azért párolgott. Mind a kettőnél ugye a motor az hátul volt, de a Daimler-Benz az egy saját fejlesztésű dízelmotort használt, ez meg ugye a standard Maybach HL230-ast, amit ott láthattok. Ráadásul ez ugye nem igényelt külön előkészítést vízen való átkeléskor, mert maga az egész motortér már vízhatlanná volt téve gyárilag. Egészen fantasztikus darab, és ez egy igazi G. Jól látszik a drótkötél, a lövegpajzs, hogy milyen vaskos. Én is amúgy úgy mondom, hogy világháború legjobb közepes harckocsija volt, mert hát nehezebb volt, mint sok nehéz harckocsi, de hát alig 5000-et gyártottak belőle, kicsivel többet a különböző üzemekben. Ez a bonyolult futómű, ez a torziórudas futómű, ez nehezen javíthatóvá tette, de a későbbiekben, amikor már kiforrott volt, akkor azért egy megbízható, nagyon-nagyon jó harckocsinak számított, és hát ez a 75 mm-es löveg, ez a háború végéig kimagaslóan jól teljesített. Szerették, sokan szerették. Azt kérdezted, hogy mennyire volt védett oldalról. Nyilván nagy mértékben, de ha innen belenézel, akkor látod, hogy ez egy párkerék, itt, nézzél bele, mutatom. Ez egy párkerék, ez meg egy másik párkerék. És itt látod azt a csapot, aminek ennek a tengelye rövidebb, hiszen arra ez megy, ennek a tengelye hosszabb, mert ez meg magába fogadja ezt a pár kereket is. Így vannak átfedésben, és mindegyikhez tartozik egy-egy torzió. Szóval ez 2, 4, 6, 8, ez 16 kerék van oldalanként. 16, ugye 8, 8x2.
És hát nyilván a cserekor le kell szedni, de hát persze ez borzasztó védelmet adott, és jól látszik, hogy itt nincs rugó, nincs lengéscsillapító, torzió megy keresztül a páncél testen. Gondolj bele, hogy ez 16 torziós rúd a másik, egyik oldalról a másikra. És ugye itt ez a távolság vezeti meg ugye ezeket a fogakat, magát a lánctalpát, ami ugyanolyan széles, mint a belső. Szóval duplán. Ami nagy probléma volt, hogy a fagyba sárba, panteret lesettem, összekedtem magam egy panterrel. Hogy a fagyba sárba, ha közéjük kühett a jég, meg a sár, akkor az meg tudta akasztani az egészet, és ugye ki kellett onnan piszkálni. De maga a rendszer az egy nagyon átgondolt dolog volt, nem véletlenül használták ezt a németek. Komplex volt, nagyon jó terepjáró képességet biztosított, de nehezen is volt javítható. Ez jellemző, ez a gondolkodásmód. De hát mindenben jobb volt, aztán nyilván a T-34-est tekintette fő ellenfelének, a későbbi A, illetve G változatok aztán tulajdonképpen bármelyik ellenséges páncélosra nagyon-nagyon messziről veszélyt jelentettek. Mondom, a gyenge pontjai az elektrohidraulikus toronymozgatás volt, de ahogy azt mondták annak idején, 43-44-re az előnyei elnyomták a hátrányait. És egy nagyon-nagyon jó, sőt, sokak szerint a legjobb közepes harckocsi lett, vagy unblock harckocsi lett a második világháború végére, de hát keveset gyártottak el belőle. Hát ezt se gondoltam volna, Zsi, hogy élőben látok valaha. Hogy felderítő 8 kerekű SDKFZ 231-es, Sonderkampfwagen, azt hiszem, ennek a rövidítése. Hát ez volt a legnagyobb és legnehezebb felderítő járműve annak idején a német hadseregnek. Ugye a 6 kerék 1938-ról beszélünk, 38-40-es évek, második világháborúban. Ugye ez egy felderítő harcjármű volt, és nagyon érdekes, mert olyan követelményeknek kellett megfelelnie, amin azért el kellett gondolkozni erősen. Ugye egyrészt mind a 8 kerék kormányzott volt, és hajtott is. A Büsszignak gyártotta. Ugye a 6x6-osok bizonyították már, és ugye ugyanazt a koncepciót követte, nehéz felderítő harcjármű, 10,5 méteres körön meg kellett fordulni, az nagyjából annyi, mint egy Renault Clio. 180 lóerős motorja volt, később aztán azt hiszem picit erősebb is lett, 90-nel, illetve 100 km/h volt a maximális sebessége. És ugye egy felderítő harcjárműről beszélünk, aminek az adott esetben meg kellett védenie magát, hogyha felderítés közben rátámadtak. Ezért egy MG34-es géppuskát szereltek a forgatható toronyba, illetve később egy rövidcsövű 7,5 centis ágyút is, harckocsi ágyút, és azért a 75 mm-es ágyúval már meg tudta magát védeni szükség esetén komolyabban páncélozott célok ellen is. Nagyon-nagyon komoly, és ugye jól látszik, hogy tradíciója van ennek a német hadseregnél. Ugye a kerekes jármű mindig mozgékonyabb tud lenni, nagyon jók a terepjáró képességei, és gyorsabb is. És hát sokáig kísérleteztek, hiszen a 90-es években legyártotta, ez egy Radkampfwagen 90, ugye a 90 mm-re utal, ami a löveg űrmérete. Ezt a Daimler-Benz gyártotta le 1986-ban, ez az egyetlen egy prototípusa létezik, egy 830 lóerős intercooleres turbodízel motorral, szintén összkerék meghajtás, összkerék kormányzása volt, és hidraulikus, maga a futómű is ugye hidraulikusan volt emelhető, illetve süllyeszthető. Azért ez így elég komoly tudszak néz ki így, hogy mekkora a méretbeli különbség a kettő között. Hihetetlen.
De hát ami az igazán durva, G, ez a Leopard 2-nek a prototípusa. Igen, megérkeztünk. Ez a Leopard 2 prototípusa. Ugye itt vannak a kumulatív, illetve űrméret alatti lövedékek. Hát ezt magyar katonák is ismerhetik, de az MBT-70-et kéne megkeresni, mert az volt ám nagyon érdekes történet. Ezt a tankot jóformán nem gondolom, hogy látta más valaki azon kívül, mint akik ide ellátogattak ebbe a múzeumba, de sokan hallottak már róla. Egy olyan prototípus, vagy egy olyan harckocsi, amely előrevetített nagyon-nagyon sok olyan műszaki megoldást, vagy olyan elrendezést, konstrukciót, ami a mai napig használatos. Ez az MBT-70. Ez egy amerikai-német koprodukcióban készült harckocsi volt. Ugye arról volt szó, hogy annak idején a 60-as évek elején ugye már létezett Leopard 1-es, és aránylag sikeresnek is volt mondható. Robert McNamara volt a hadügyminiszternek, mondjuk azt. Ugye a második világháborúban ő volt a légierőparancsnok, aztán lett a Fordnál vezérigazgató, illetve prezident, elnök. Akkor aránylag sokan lecsapódtak a Fordnál ilyen katonakörökből, Whiz-Kidsnek hívták őket. Majd amikor talán hadügyminiszternek hívhatnánk. Ugye akkor az ő ötlete volt az, ő nagyon oda volt a német technikáért, olyannyira még a Ford időkben akartak közösen autót gyártani, de azt hiszem végül nem lett belőle semmi. Tudtam is a nevét, Európában végül az lett Taunus, nem is tudom, mi lett volna Amerikában, de mindegy. A lényeg az, hogy ugye ott az M60-as tankokat próbálták már lecserélni, Európában még az M48-asokat, illetve hát a Leoparddal kereskedtek volna a németek, illetve gondoltak rá az amerikaiak, vagy felmerült, hogy vesznek tőlük Leopard 1-est, de a németeket úgy leköltötte a saját gyártási kapacitásuk, ráadásul ugye egy jelenleg modern tank volt, hogy nem nagyon fült hozzá a foguk. Ezért az amerikaiak kitalálták, vagy arra jutottak, hogy bizony le kéne gyártani a világ legmodernebb, legerősebb tankját, harckocsiját, és ehhez viszont partnert kell keresniük, mert irgalmatlanul drága lenne kifejleszteni és tankformába önteni mindazt, amit ők kitaláltak. Először az angolokra gondoltak, mert a németek nem akartak kötélnek állni, hiszen nekik ott volt a Leopard 1-es. Az angolok viszont nem voltak gazdaságilag olyan erősek, meg olyan stabilak, mint a németek. Ugye akkor éltük a német csodakorszakát, az újjáépítés korszakát, akkor nagyon-nagyon dübörgött a német gazdaság, és addig fűzték őket az amerikaiak, míg aztán meg nem győzték a németeket, hogy az általuk és velük közösen fejlesztett tank, az már milyen jó lesz a Leopard 1 váltótípusának, és hosszú-hosszú évekig garantálja azt, hogy hát az lesz a legmodernebb és a legjobb harckocsi a harchoz. Míg végül a németek belementek, és így született meg az MBT-70-es, de nagyon nehéz volt a történet, mert ugye a németek nagyon vigyáztak a saját fejlesztéseikre. Nem nagyon akarták megosztani az amerikaiakkal az egyes részegységek, komponensek műszaki dokumentációját. Ráadásul az egész történet ott kezdődött, hogy meg kellett egyezni, hogy metrikus vagy angol száz mértékegységben dolgozzanak, végül megegyeztek a metrikusba, és elkezdték a közös fejlesztést. Irgalmatlanul mindent belepakoltak, amit akkor csak tudtak. Tényleg a legjobb, legütőképesebb harckocsit akarták megcsinálni, aminek aztán később ugye lesz is jelentősége. Emlékezzetek vissza, mutattuk ennek az ágyúnak a lövegzárát, ugye ez a 152 mm-es sima csövű harckocsi ágyú, de nem is ez volt a lényeg. Olyan merőben új dolgokat alkalmaztak ennél a harckocsinál, mint amilyen például a hidropneumatikus felfüggesztés, melynek köszönhetően a hasmagasságot 10, illetve 75 cm között tudták állítani. Legalacsonyabb állásában 2,12 m volt a talajtól mért legmagasabb pontja, illetve
Ez természetesen irgalmatlan jó terepképességekkel ruházta fel. Illetve ha megnézitek, ez egy hatalmas nagy méretű torony. Ugyanis az alacsony sziluett érdekében, hiszen ezzel a 2,12 m-vel sokkal-sokkal alacsonyabb sziluettje volt, mint az M60-asnak, ami a minden idők legmagasabb tankja volt jóformán. Ebben a hatalmas nagy toronyba zsúfolták be a 4 fős legénységet. Mindenki itt foglalt helyet. Ezért tudott ugye nagyon alacsony lenni maga a páncéltest is. A torony 2 vízhatlan válaszfallal volt leválasztva, ugye egyrészt az üzemanyagtártáról, ami itt volt elől, hátul pedig ugye a motorról és a meghajtásról. Ugye a toronyban ugye 4-en ültek, mi történik akkor? Meg kellett például olyan dolgokat oldani, hogy a sofőr az mindig ugye irányba nézzen, elkezd vele forogni a torony, akkor nem tudja, hogy merre van arccal előre, ezért a sofőrnek a periszkópja az ugye folyamatos, az lényegében helyben állt, így a sofőr bármerre is fordult a torony, ő mindig arra nézett, amerre a tank megy. Ugye nagyon-nagyon jó páncélvédettsége volt, 800 méterről is ellen tudott állni a 105 mm-es páncéltörő lövedékeknek szemből. A torony is több komponensű páncélzattal rendelkezett, illetve már klimatizálva volt, ami akkoriban nagyon-nagyon új dolog volt, és gondoltak arra, hogy egy olyan poliuretán sugárzás elnyelő réteggel is fel tudják majd szerelni, amivel akár radioaktív közegben is mozoghat. Nyilván túlnyomásos volt az egész beltér, és akkoriban nagyon-nagyon modernnek számító lézeres távmérővel felszerelt tűzvezető rendszere volt, illetve maga a harckocsi ágyú is egy nagyon-nagyon drágán kifejlesztett szerkezet volt, hiszen ugye nem csak klasszikus páncéltörő, illetve repeszromboló lőszereket tudott kilőni, hanem a Shilaila levegő, illetve tankelhárító irányított rakétát, ami ugye űrméret alatti volt. Na most, természetesen automata lőszeradagolása volt magának a lövegnek. Itt háromféle variánst is kidolgoztak. Ugye az egyik volt az amerikai volt, nyilván az amerikaiaknak az amerikai tetszett a leginkább. A német Rheinmetall által kidolgozott automata töltőberendezés az nem volt egészen tökéletes, mert néha összenyomta a hüvelyét egyszerűen a lőszereknek. Az olaszok viszont, akik később szálltak be magába a projektbe egy jó pár évvel később, azoknál az Otto Melara tervezte meg, egy nagyon-nagyon híres olasz fegyverszállító cég és gyártó cég, tervezett lényegében egy ilyen vertikális hatos tárát rendszeresítettek hozzá, aminek köszönhetően 12 lövést is le tudott adni percenként maga a tank. A 20 mm-es gépágyú, az normál esetben, ugye itt látszik is, hogy nyitva van ez a fedele, az normál esetben ide le volt így, ez így lecsukódott, természetesen teljesen automata vezérlésű volt belülről, szinte belesimult a toronyba, amikor pedig készletbe helyezték, akkor hát ilyen állapotban volt itt, mint ahogy látjátok. A motorja ugyanaz az 1500 lóerős 12 hengeres MTU turbodízel volt, amivel később aztán a Versuchsträgernél is találkozhattok, illetve a Leopard 2-esnél. Haladtak, nagyon lassan haladtak a munkálatokkal, nézd meg a kötgránátvetőket, 6 vagy 7 prototípus el is készült, viszont amikor elérték a 3-szorosát a tervezett projektköltségnek, akkor azt mondták, hogy fú, ez így nagyon-nagyon nem lesz jó. Ugye a németek csökkentették a megrendelés számot 500-ra, közben rájöttek, hogy az amerikaiak is, hogy nagyon sok mindenben nem egyeznek, nehézkesen ment a munka, a Rheinmetall az teljesen leépítette már az amerikai irodáját is, már tényleg csak egy pár ember dolgozott ott, úgyhogy a végén a projekt abba maradt, illetve ebben a projektben hasznosított vagy szerzett tapasztalatokat mindenki beépítette a saját következő generációs harckocsiába. Nem véletlen, hogy az MBT 70-es ez nagymértékben hasonlít az Abramsre, illetve a Leopard 2-re is. Egyre biztos jó volt, hogy komoly tapasztalatokat szerezzenek a modern harckocsi gyártás terén, illetve kipróbálnak olyan új dolgokat, amik még addig egyáltalán nem voltak jellemzőek.
Tulajdonképpen ez itt a tűzvezető rendszere az MBT-70-nek. Itt van a lézeres távmérő, illetve az optikai eszközök, és jól látszik, hogy itt a jump correction, gondolom ez a vertikális mozgást kompenzáltad, illetve a lézer természetesen számolt azzal, hogy merrefelé mozog a harckocsi. Durchladen, Rückstellen. Öregem, és ez még azért... Ezzel a löveget irányított? Muníciónauswahl, itt választottad ki, annyira automata volt, hogy kiválasztottad, hogy milyen lőszert akarsz, és betöltötte neked. Szóval gondolj bele, hogy ez mennyire lehetett modern akkoriban. És itt megtámasztottad Zoom, megtámasztottad a homlokodat, rázumoltál, gondolom valahogy, itt kiírta neked, hogy hány méterre van, amire nézel, és ugye 70-ről beszélünk. 1970-ről beszélünk, szóval ezért volt ez ilyen drága, és ugye ez mind aztán később beépült a modernebb harckocsikba. No de ez a történet még annyira nem is ér véget, hiszen ahogy az MBT-70 projektet úgymond befejezettnek tekintették, a németek ettől függetlenül nem tettek le arról, hogy dolgozzanak a Leopard 1 váltó típusán, ami bár akkor korszerűnek számított, de hát tudjuk nagyon jó, hogy ahogy valami elkészül, már el kell kezdeni dolgozni a következő projekten. Ők is elkezdtek variálni, és kísérletképpen ezúttal az angolokkal együtt, nem tanultak. Figyelj, annyira drága, költséges volt egy-egy ilyen program, hogy nem mertek egyedül belevágni egyszerűen. Ez is a végén már $400 millió fölött járt akkori pénzen. Az angolokkal együtt elkezdtek spekulálni azon, hogy mi lehetne a váltó típusa, hogy mi lehetne a következő generációs harckocsi, hiszen ugye az MBT-70-nél sok mindent megtanultak, de nem tudtak megegyezni, mert az angoloknak mindenképpen lövegtornyos harckocsi kellett. Volt viszont a németek viszont úgy gondolták, hogy mindemellett, hogy igen, jóval lövegtornyos harckocsi, de azért nagyobb találati pontosságot, alacsonyabb sziluettet és gyorsabb tűzkiváltó képességet, vagy nagyobb tűzsebességet érhetnének el egy kétcsövű, tulajdonképpen páncélvadásszal. A panzerjégereknek azért van egy hagyománya Németországban, de tudod, az az érdekes, G, azt most neked mondom, hogyha belenyúlsz, akkor ugye érzed, hogy ez sima cső, ez a 120 mm-es, ez a késői, ez a VT2-es, mert a 105 mm-es húzagolt csövű volt. Szóval úgy gondolkoztak a németek, hogy kazamata rendszerű elrendezésben a két csővel egyrészt gyorsabban tudsz tüzelni, magának a tanknak a sziluettje alacsonyabb lehet, könnyebb lehet, hiszen nincsen tornya, illetve mivel két csöved van, ezért nagyobb találati pontosságot érsz el, mert ha nem az egyikkel, akkor majd eltalálod a másikkal. Ez volt a koncepció. Mindemellett átvették, nem véletlenül áll egymás mellett a kettő, az MBT-70-ből ismert hidropneumatikus rugózást, jól látjátok, ugyanazt látjátok, egy picit rövidebb, egy görgőnyivel, ha megnézed, látod? Ennek itt van a vége, ennek meg itt. Pont egy görgőnyivel rövidebb a VT1 vagy a VT2, mint az MBT-70, de amúgy szögre ugyanaz. Magyarán még lejjebb tudták a sziluettjét, még alacsonyabbra tudták venni, hogyha teljesen lesüllyesztették. Ugye, ami még ebben nagyon-nagyon érdekes volt, az, hogy mindössze 3 fő személyzete volt. Először 4, de akkor még manuálisan töltötték a 105 mm-es brit eredetű harckocsi ágyút. Később már, amikor lecserélték erre a 120 mm-esre, akkor már teljesen nagyon hasonló automatika töltötte őket, mint ami az MBT-70-nél. Középen ült a sofőr, jobb oldalt a parancsnok, bal oldalt a lövész. És slussz, és ennyi. És a nagy trükkje az volt, hogy egy olyan lőelemképző és célzó rendszert alkalmaztak, amely lehetővé tette azt,
lézeres távmérővel dolgoztak, ami itt van, amely lehetővé tette azt, hogy megjelöljék a célpontot, és mivel a felhasználási módja a gépnek olyan lett volna, hogy cikcakban közlekedik, mint ahogy a sízők jönnek le a lesiklópályán, ezért elég volt megjelölni a célt, és amikor a következő fordulónál valamelyik ágyú pontosan a cél felé mutatott, ha tartottad a tűzkiváltó gombot, akkor automatikusan elsütötte. És már fordulhattál tovább. És akkor megnyomtad megint a gombot, már a következő cél volt becélozva. És így, ahogy cikcakba jöttél, az automata töltő azt töltötte neked, és így, ahogy cikcakba jöttél valahonnan elő, ugye egyrészt megnehezítetted a többiek célzását, másrészt te meglőttél minden irányba, mind a bolond, mert ugye maga a célmegjelölő rendszer, az fixen a célponton tartotta a célkeresztet, és amikor az ágyúcső arra mutatott, automatikusan lőtt. Ugye ugyanaz a MTU turbodízel motor van benne az 1500 lóerővel, mint az MBT-70-ben, viszont itt engedélyezve volt egy rövid időre a túltöltés, úgyhogy több mint 2100 lóerőre föl lehetett emelni idéglegesen a teljesítményét, és mivel jóval könnyebb volt, mint az, ezért nagyon-nagyon mobilis volt terepen. Ugye a hidropneumatikus rugózásnak köszönhetően rettentő stabil volt, a nagyon erős motornak és az alacsonyabb önsúlynak köszönhetően nagyon mobilis volt. Látod, VT1-2, ez már a 2-es. A VT1-1, a 105 mm-es, ez már a VT1-2. Krupp Maschinenbau BMGH. GmbH, az. De összevetve a Leopard 2-essel, amin közben szintúgy dolgoztak, összevetették a Leopard 2-essel, és azt mondták, hogy igen, ez egy nagyon jó szerkezet, ez működik, de kifejezett előnye a Leopard 2-essel szemben nincs. Hiszen addigra már annak is olyan modern tűzvezető rendszere volt, hogy menet közben tudod aránylag nagy találati pontossággal lőni, egyszerűbb volt a felépítése, egyszerűbb volt a karbántartása, ugye itt azért 2 löveget kellett karbántartani. Így végül a Versuchsträgerek, úgy az VT1, VT2, ezek nem jutottak el rendesen a csapatpróbákig, épült makettel 2 olyan csapatpróbára alkalmas példány, de léteztek, működtek, kipróbálták őket, beváltak, csak nem tudtak felvonultatni annyi előnyt a Leopard 2-eshez képest, amennyiért érdemes lett volna hadrendbe állítani ezt, és nem a Leopard 1-et leváltó Leopard 2-est. Mindenesetre egy nagyon-nagyon érdekes darabja a hadtörténelemnek, mert ugye két ágyús tank, vagy 2 ágyús páncélvadász, azt hinné az ember, hogy ezek csak az első vagy a második világháború lázálmaiba léteztek, holott a 70-es években modern tűzvezető számítógéppel ellátva is itt vannak, és működtek. Azért ez kemény lehetett, nem? Megjelölted a célt, és cikcakba mentél, de mind a bolond, mert nagyon gyors volt, azért 65-70-nel tudott menni. És közben csak tartod, egyik jelöli a célt, te meg csak nyomod a gombot. Mikor arra fordul az ágyú, magától lő, már betölt, már fordul, Csak ugye maga a tűz gyorsasága végül ugye a Leopard 2-eséhez képest sem lett sokkal jobb, vagy nem is lett jobb, nem beszélve arról, hogy egy teljesen új, érzed, nincs benne húzagolás, hogy egy teljesen új fegyvert kellett volna hadrendbe állítani. Az 1-eshez képest a 2-esre könnyebb volt átképezni a szerelőket, a legénységet, meg mindent, de hát az érdekes lett volna ezeket látni, nem? Hogy ezek hogyan működnek. Nagyon érdekes. Viszont, nézd, G. A Leopard 1-nek a váltója. ZF4 HP250. Nézzünk is meg egy Leopard 1-et, ami hát mai napig ugye harcolnak Ukrajnába, ráadásul az előszériás példányok egyikének a metszetét. Nagyon-nagyon érdekes, itt van.
Azért furcsa ezt látni, belegondolni, nem G, hogy valahol Ukrajnában most pont így ülnek benne fiatal srácok, vagy akárkik, vagy egy történelemtanár, meg egy buszsofőr. Hogy azért az... Ugyanis ez itt a Leopard 1-esnek, igaz, ez egyik legeslegelső prototípusa, de már mégiscsak egy kész Leopard 1-es látunk. 1956-57-ben fektették le, vagy hát írták föl, jegyezték föl először a követelményeket a következő harckocsi generáció iránt, ami ugye a M48-as Pattont váltatta volna le, vagy váltja majd le Németországban. Csatlakoztak hozzá a franciák is, mint mondottam már, azért a harckocsi fejlesztés az költséges dolog, akik ugye azt hiszem akkor kukázták az AMX-30-as projektjüket, illetve később az olaszok is beszálltak. 56-ról beszélünk, igen, 56-ról. Ugye már akkor körvonalazódott az, hogy mi lesz az, ami a következő háborúban, ha kitör, majd elég lesz a modern szovjet, illetve KGST harckocsikkal szemben, és lényegében így jött létre a Leopard 1-es, ami egy 40 tonna körüli, hát ugye a korai példányok azok 40 tonna körüli, klasszikus felépítésű harckocsinak mondható, ugye rendes toronnyal, hátul, motor fölött elhelyezett hűtőrendszerrel, és azt hiszem a Porsche 732, de most nem vagyok benne biztos, hogy jól mondtam el a kódnevét, de végül a Porsche tervét fogadták el, hiszen azért a Porsche értett hozzá, nem csak autókat gyártottak ők, hanem harckocsikat is, elég jókat a második világháborúban, meg rengeteg prototípust, és hát jól látjátok, hogy nagyjából így épül fel, ez itt egy tökéletes metszet, jobb belül foglal helyet a vezető, jól látszik, hogy amúgy 3 periszkópon keresztül tud kémlelni, most az ülése föl van emelve, hogy ha kell, akkor kilásson. Itt az irányzó, a toronyban jobb oldalt az irányzó van, hát amúgy a sofőr mellett bal oldalt, ha össze lenne tolva a tank, ugye ott van a muníciós rakasz, vagy hát a muníció itt van eltárolva, több mint 40 darab 105 mm-es lőszer, és hát ezek a torziós rudak itt vannak szépen elvágva, valami nem változott a hosszú évek alatt. Bevált dolgokon ne változtass. Itt vannak a szellőző, illetve szűrőberendezések az orrában. Aztán, ahogy jövünk tovább, ugye látjuk magát a 105 mm-es harckocsi löveget, illetve a munkahengert, amelyik mozgatja, ott alul. Jobb oldalt a toronyban foglal helyet az irányzó, mögötte a parancsnok, aki most éppen áll, de ha leülne arra a lehajtható székre, az irányzónak ugye 2 darab periszkópja van, a parancsnoknak a kupolában összesen 8, hogy minden oldalra jól kilásson. Ugye a súlyelosztás miatt is szükség volt arra, hogy itt mindenki a jobb oldalon legyen, a töltő, illetve a lőszerjavadalmazás az meg ugye ott legyen a bal oldalon, ő pedig ugye a töltőkezelő. Jól látszanak a csapágygolyók, amiken ugye fordul az egész löveg lényegében, a löveg gyűrűbe, és hát a saját súlya tartja a helyén, mert elég nehéz volt, és ugye aztán itt hátul az üzemanyagtártály, végül pedig a 830 lóerős MTU turbo dízel motor, amit már láthattunk ott elől. Annyit változtattak a tervekhez képest, hogy a hűtőket behozták ugye a motor fölé, Kühlluft, itt jön be szépen a levegő. És akkor ugye itt vannak ezek a hajtott kerekek, és jól látszanak a hatalmas nagy féknyergek. Kipufogódobb, és akkor nagyjából ennyi. Amúgy tényleg nagyon-nagyon modern harckocsinak számított a maga idejében.
Végül a franciák kitolattak a projektből, a németek befejezték, a franciák megcsinálták a saját AMX-üket, de rengeteg országba exportálták, és modernizálták folyamatosan, ugye, és hát sajnos a mai napig harcolnak. Ezek a harckocsik, páncélvédettségük, hát a kor szintjén abszolút megfelelt, de hát jól látjuk, hogy a drónok ellen a legmodernebb harckocsik se érnek igazából sokat. Szóval ez a páncélvédettség ritka már, amikor egymással harcolnak, azonos súlyú, azonos méretű harckocsik. Nagyon-nagyon megváltoztatta a drónhadviselés a háború folyását, meg magát a csatateret is. Az a baj, G, hogy Mi-24, Tornado, MiG-21, hátul egy F-104. Nem szabad ide bejönni, mert tudod, hogy vége lesz. Zavaró konténerektől kezdve minden van itt. Az arab-izraeli háborúban a licencben gyártott Mirázsok, az annyira gyönyörű gépek a Delta szárnyukkal. Elegáns, gyors gépek, fú, de szépek. Hát mondjuk ez a G91-es Fiat, ez már annyira nem, de kétségkívül hasznos volt. Baszki G, itt a kísérleti helyből felszálló. Baszd meg! A 191B, amit akkor kezdtek el csinálni, amikor ez nagyon menő volt. Tudod, csinálta a Jakovlev is, ugye csinálták, ugye egyedül az angoloké érte meg a szériagyártást, de tényleg, hát a németeknek is volt. Hihi! Baszki, a Fokker, a néhai Fokker gyártotta. Nagyon hasonló amúgy a megoldás, mint amit a Harriernél használtak. Nem emelő légcsavar minden, hanem ugye a sugár irányt terelték. Itt lényegében ezen a részen a II. Világháborús német légelhárító rendszert építették fel. Figyeljetek ide, marha érdekes, hogy milyen technika volt már akkor. Az egyes alkatrészei. Ugye természetesen a komponensek kommunikáltak egymással osztották meg az adatokat. Ez itt egy kicsinek mondható 60 cm átmérőjű légvédelmi reflektor. Ez 2-től 5000 méterig világított 1.300.000 kandela fényerővel. Ez ugye, hogy mindentől független legyen, ezt egy 1500 köbcentiméteres, 6 hengeres, soros BMW motor hajtotta, ami ide volt bedobozolva, ott megtankoltad, de nézd meg G, egy dobozolt generátor. Ott a motor. Igen. Érted, ezt így vitted? Megfogtad itt, felraktátok, azt vitted. Ahol leraktad, megtankoltad ott, beindítottad, azt világított. Nem kell áram, semmi. Felraktad egy teherautóra, lepakoltad, 5 perc alatt felpakoltad, kiberaktad. Beindítottad, az adta az áramot annak, világított. Na most, jöttek ugye a brit, illetve az amerikai bombázó kötelékek. Tök jó, le van már rajzolva. Először, ugye a Würzburg radarokkal megjelentek a Würzburg radarok képernyőjén. Majd beléptek a hatalmas nagy tölcsér, olyan, mint egy hallókészülék, és tulajdonképpen az is, ezek a lehallgató gépek, ez a lehallgató egység, ez meg tudta mondani az irányát a bombázó köteléknek. Nem ám csak úgy tessék-lássék, hanem ugye a Würzburg radar adataiból, és ennek amit ez lehallgatott, abból konkrétan ezen a gépen elektronikusan megjelenítette, hogy merre mennek, milyen szögön, meg milyen magasságban. Ezt nem ember számolta ki, erre volt egy gép, baszki. 1943-ban.
a cigarettagépgyár, a Dresdai cigarettagépgyár terméke. Cigarettenmaschinenfabrik, hogy basszus, gondolj bele, hogy azzal lehallgatta, és ez még megjelenítette, hogy milyen magasságon jönnek, milyen irányba. Oké? Közeledtek, beléptek 12 kilométeres körzetébe, hát ennek. Ez a létező legnagyobb légvédelmi reflektor, 2,4x10⁹ kandela fényerővel, 12 km magasságba még megvilágította, 12 km magasra. Az magasabb, mint a Himalája meg. 12 km magasságba, ezt rátküldték, ezt ne állj előtte. 1 óra volt, míg bemelegedett. Látod, 2 ember kezelte, ott ültek oldalt, ott az egyik, ott a másik. No, annak az egésznek ez a generátora. Itt ez. Itt van a motor. Ez egy 12 hengeres, 6000 köbcentis Daimler benzinmotor. Azt csinálta, 60 kW-ot vett fel. 60 kW-ot. Nézd meg, 2 méteres tükre van, baszki. És ez már ott kezdte el keresni a célt, látod, itt van jó megmutatva, már ott kezdte el keresni a bombázó köteléket, ahonnan már ő, Daten, ahonnan már ő az adatokat megkapta. Ez itt ugye a Würzburg radar hatótávja, 60 km. Berepült a Richtungshörer, ugye az irányhallgató hatótávjába, azt körülbelül 12 km, szépen ezen a gépen itt megmutatta neki, hogy erre kéne nézni, mert ott fognak jönni. Mire ők beértek, már a Flakscheinwerfer, ugye a reflektorok hatótávjában, 12 km, már tudták, hogy hol kell keresni őket. És flakkal már. A flakkal meg ugyanúgy már azzal lőtt, a flak meg ugye itt van, a 88 mm-es flakgeschütz, a legendás 88-as, az meg már itt van. Sőt, ez már 128-as. A 88-as ennél sokkal kisebb volt. És itt is, ha megnézed, beállítottad, milyen magasságon, hogyan, milyen szögön. Ein und aus. Kikapcs, bekapcs. Megfogtam? Szóval baszki, és ez a második világháború, hogy már akkor, nézd meg, ilyen vastag eres kábelen kommunikált minden, a villanymotorok, meg a szervók, amik mozgatták, a hidraulika. Figyelj, nagyon kemény. Nagyon kemény. Nézd meg ezeket a munkahengereket, baszki. Mekkora munkahenger van az. Meg hát milyen borzasztó nagy ez a reflektor. Szűz Máriám. 2,4x10⁹ kandela, ezt ki is tudom számolni. Biztos, hogy nem néztél bele. És elszaladtál előtte, azt árnyékot beleégett a fűbe szerintem, mint egy atomvillanás. Ez biztos, ez nem létezett, ez csak valami kísérlet. Ez a Párizs ágyú, nézd, itt van a makettje. Ó, és nem is ezt akartam neked megmutatni, mert ez az első világháborús. Fuji, gyere még, meg akarom neked mutatni a izét. A Dorát. Aha, az neked tetszeni fog. Látod, még ott van a kis kétszemélyes tengeralattjáró, de nem azt akarom most neked megmutatni, hanem egy sokkal érdekesebb, meg nagyobb dolgot. Minden idők legkomplexebb, legnagyobb és legnehezebb ágyúja ever. Ugye a Nehéz Gusztáv, vagy a Dora, amit a második világháborúban egyetlen egyszer vetettek be a németek, ugye ők gyártották, a Krupp művek gyártotta, de azért a legszebb történet az egészben, amikor, figyelj a dátumra, 1935-ben, 35-ről beszélünk, Adolf Hitler felkereste a Krupp műveket, mondván, hogy aggódik, hogy a Maginot vonal bunkereit mivel tudják majd szétlőni, 1935-ről beszélünk, és ugye akkor a Krupp művek vezető ágyúmestere, vagy ágyú tervező mérnöke, Erich Müller
volt az, aki megtervezett egy komplett ágyú családot, amelyből még csak nem is ez volt a legnagyobb, a 800 mm-es Schwerer Gustav, az egyedüli, amelyik elkészült. Ugye kettőt kezdtek el gyártani, de végül csak ez egy készült el, hanem volt egy 1000 mm-es is. Végül ez készült el. Furcsa fintorál sorsnak, hogy a világ legdrágább fegyverrendszere volt, a világon a legtöbb ember kellett az üzemeltetéséhez, és teljesen fölöslegesen készült el. Miért? Mert mire elkészült, addigra nem maradt célpont neki, amihez kellett volna egy ilyen fegyver, hogy leküzdjék. Gondolj bele, G, hogy 1500 ember kellett csak ahhoz, hogy működtessék. 1470 tonna volt az egész. 1500 ember kellett csak ahhoz, hogy működjön. Plusz még azok az egységek, amelyek mellé voltak rendelve, légvédelmi egység, munkások, szerelők, mechanikusok, stb. Ellátmányát, akit hozzák. Összesen 5000 embert foglalkoztatott ennek az egyetlen egy fegyverrendszernek a telepítése, üzemeltetése, szétszedése, meg összepakolása. 8 darab 5 tengelyes kocsin gurult az egész, de nyilván darabokra kellett szedni, és jól látod, hogy külön sineket kellett lerakni neki ahhoz, 900 méter hosszán félkörívbe. Ezek csak neki voltak ezek a sinek. Amikor kitalálták, hogy no, gyerekek, lőjük vele Szevasztopolt. Szóltak az ottaniak, a fronton harcoló, nem is tudom ki volt ott, jelezte Hitlernek, hogy igazából nincsen neki célpont, mert nincs olyan Szevasztopolban, amihez kell egy ekkora ágyú, de nem, fel kell állítani, lőni kell vele, mert hatalmas nagy presztízs, meg óriási nagy propaganda. Oké. Először építettek 2 simpárt, 900 méter hosszán rácsatlakoztak a már meglévő vasúti hálózatra. Azon a 2 simpáron mozgott az a 3-4 portál daru, ami ahhoz kellett, hogy ezt összerakják ezen a 2 simpáron, amit megint építeni kellett, a 2 szélső közé építettek megint egy dupla simpárt 900 méter hosszán, akkor oda tudták hozni 5 mozdonnyi szerelvénnyel, oda tudták hozni a darabjait, és akkor a portál daruk a 2 szélső simpáron mozogva összerakták a 2 belsőre ezt az egészet. Magának az ágyúnak a mozgatásához a Krupp legyártott 2 darab dupla dízel mozdonyt, azok csak a mozgatását végezték ezen a félköríves pályán, illetve a finom mozgást azt a kocsikba szerelt villanymotorokkal oldották meg. Külön 15 fokon kellett tárolni a gyutacsokat, a 800 mm-es löveg, illetve lőszernek a gyutacsait. Ahhoz egy külön mozdony, egy külön vonat kellett, ahol 15 fok volt biztosítva, magának a, nem is gyutacsa, töltetnek tulajdonképpen. 56 óra alatt lehetett szétszedni, de a legnagyobb időt azt mindig azt tette ki, hogy meg kellett neki építeni a helyet, ahol összerakják. Szevasztopolba egyszer használták, 100 lövésre volt prognosztizálva az ágyúcső, 15 után már azért eléggé nagy szórással dolgozott, és mivel annyira szarral lőtték Szevasztopolt, ezért egyetlen egy helyet találtak, ahová biztosan, mert ugye meg akarták vizsgálni, hogy mi értelme volt egyáltalán, mekkora kárt okozott maga ez a lövedék, és egyetlen egy helyet találták, ahová biztosan csak ők lőttek. Ugye ilyen 40 km volt a hatótáv, inkább mozsár volt ez, mint ágyú. Szóval egyetlen egy helyet találtak, ahova biztosak voltak, hogy csak ők lőttek, ott egy 32 méter mély gödör alján találtak egy barlangot, ahol felrobbant végül maga a lőszer. 32 méter, az mélyebb, mint amilyen magas egy 8 emeletes ház. Utána aztán visszavitték Németországba, akarták még használni a partra szállás után, de már soha nem rakták össze, soha nem is használták, és annyi volt a történet. Jól látszik, hogy ott egy ember méretarányosan mekkora. Ez megvan még valahol? Nem. Képzeld el, hogy felrobbantották, mikor jöttek a szövetségesek. Az oroszok elvitték a felrobbantott darabokat,
áttanulmányozták, minden, aztán beolvasztották az egészet, mert a létező legjobb Krupp acélból volt, és ha azért 1500 tonna jó minőségű német acél, az pont elég. Látod, itt van, pont olvasom, 47 000 méterre lőtte el a repeszromboló töltet, 38 000 méterre a páncéltörő. Gondolj már bele, hogy mit kell ebben meglőni, hogy ehhez páncéltörő kelljen. 10 méter betonon áthatolt. 1 méteres acélon áthatolt. Mi a van olyan, amihez ez kell? És akkor itt van, kérlek szépen, a páncéltörő lőszer, figyelsz? 7100 kg. Mint amikor egy kis teherautót kilősz egy Ivekót. A repeszromboló az 4800. Az egy telepakolt elektromos Kia EV9 tele emberrel. Azt ellövöd őket 40 kilométerre, gondolj vele. Egészen elképesztő. Ugye annyira nagy volt maga a töltet, meg erős volt, hogy a belső ágyú csövet égette szét. Ezért kellett aztán cserélni. 8 elektromos motor mozgattak. Itt van 2 dízel elektromos, dupla lokomotív. 2x940 kW-os teljesítménnyel. Hihetetlen. 6 hét alatt építették föl. Egészen elképesztő, mennyi anyagiakat, meg mennyi energiát beletettek sokszor teljesen fölösleges dolgokba. Második világháború idején használt, nagyon pici zsebtenger alatt járó, Fókának hívták, 2 személyes volt, és ahogy ezt G-nek az előbb elmondtam, olyan pici volt, nem volt benne WC, ellenben volt egy rendszeresített vödör. És ugye abba kullantottak, amúgy nagyon hatékonyak voltak, 2 torpedót vittek magukkal. A legnagyobb probléma az volt, hogy sokszor a tüdejük ment tönkre a belső égésű motor miatt azoknak, akik bent vannak. Komoly veszteségeik voltak, de azért értek is el sikereket, mert nagyon-nagyon picike volt. Gondolj bele, hogy volt olyan bevetés, hogy a víz alatt voltak 2-3 napot. Ebbe. A tököm sem menne oda. Amúgy se, de így meg pláne nem. G7E, ez már elektromos torpedó. Eleinte nagyon megbízhatatlan volt, de nagyon veszélyes volt mindenkire nézve, mert az elektromos torpedó nem sűrített levegőre működött, és nem hagyott buboréknyomot, hanem akkumulátorral. Öt órája járkálunk itt, és még az emeleten nem voltunk. Ezt nem lehet. 3 euró, és bent parkolsz az udvarba. Oké, büfé nincs, azt mondjuk el, hogy nincsen büfé, ki kell menni a sarokra enni, de 3 euró vagy itt egész nap, és tényleg egészen elképesztő, hogy annyi mindent meg lehetne tüzetesebben nézni, de egyszerűen nincs az Isten. 4:30 bezárnak, már nem sokára bezárnak. Nézd meg, hát így elsétálsz, ez tényleg az, így mész tovább. Itt egy Mi 24F. Az emeleten nem voltunk, valószínűleg ott tartják a könnyebb dolgokat, amik alatt nem szakad le a födém, de egészen elképesztő. Ez a múzeum itt Koblenzben, ugye nem az a fancy, nem az a tabletes, lézerprojektoros, ez úgy néz ki tényleg, mint egy hadseregnek egy raktára lényegében, de amúgy meg rendben vannak a dolgok, nincs leeresztett kerék, meg nagyon sok minden fel van újítva gyönyörűen üvegvízszín mögött. Mondjad? Meg nekem az a meglepő, így testközelből ezeket a fegyvereket, meg járműveket, meg repülőket nézve, hogy
ha a kor szellemében nézed, ezek ám piszkosú modern dolgok voltak. Ez így a number one volt annak idején mindenből. És itt tök jó meglátni mindent. Van olajfolyás, de alatta van a papír, meg ez tényleg korrektű rendben van rakva. És az, hogy mi ezeket a cuccokat csodáljuk, nem az emberölési képességet csodáljuk ebbe, hanem a technikát, meg az egészet, ami a mérnöki tudás kellett ehhez az egészhez, amikor kipattant valakinek a fejéből, hogy milyen út volt az, amíg elkészült egy ilyen dolog. Úgyhogy ez elképesztő. És itt ebben a múzeumban abszolút top, number one szinten ezeket meg lehet nézni. Abszolút. És úgy, hogy nincsenek sokan, nincs tumultus, nyugodtan jártunk, mondjuk csütörtök van, tény, de én például ezen a lehallgató készülék, amelyik kirajzolja neked, hogy honnan jönnek a bombázók, az hogy a tökönbe tudta meg a korszínvonalán? Igen, és ők még nem is tudták, hogy a németek amúgy tudják, hogy jönnek. Nagyon-nagyon komoly. Szóval tényleg a műszaki megoldásuk, meg a csoda, meg az, hogy az ember mire képes a mérnöki tudás, és persze oké, ezek háborús eszközök, de azért nem mindegyik, de önmagában az, hogy ezeket hogy találták ki, meg hogyan működtek. Fiúk, tankkal játszottak. Mi is fiúk vagyunk, csak már megnőttünk. Úgyhogy mindenkinek ajánljuk, hogy ha itt Koblenzbe jár, írja be nyugodtan. 3 euró, meg 1 euróba csomag megőrző, de azt visszakapod. Igen. Mi pedig most elindulunk hazafelé, hol most elérünk Linzig. Igen, megalszunk egyet, mert már most délután 13 óra van. Igen, és a Linz meg innen odébb van. Igen. És aztán pénteken hazaérünk, amikor pedig ezt a műsort látjátok, addigra már még túl leszünk a debreceni közönség találkozón is. Úgyhogy köszönjük szépen, hogy velem voltatok, meg G-vel. Szerintem megyünk még ilyen. Ez megint jó túra volt. Ez jó túra volt. Ide meg gyertek el mindenképpen, iratkozzatok fel TikTokra, Instagramra, Facebookra, kövessetek be minket YouTube-on. Nyomjátok a csengőt, ha tetszett, akkor lájkot. Így van. Köszi, hogy itt voltatok. Köszönjük. Szevasztok. Sziasztok. Ha tetszett a videó és támogatni szeretnél minket, várunk szeretettel a Donablin, ahol még több tartalmat nézhetsz tőlünk, azonban egy sima lájkkal és feliratkozással is tudod segíteni a munkánkat. Köszönjük a figyelmet!